Sok szeretettel üdvözöllek benneteket, ahogy korábban is ígértük, csak őszintén, nyíltan, tabuk nélkül beszélünk az amerikai bevándorlásról, hiszen másképp nem is érdemes, nem akarunk elméleti szinten teorizálni, hiszen ami papíron működik, a valós életben nem biztos. Tehát csak valós dolgokról beszélünk, amit a valós élet is visszaigazolt és használható a magyarok körében is. Ugye, ami most zajlik, az a Diversity Vízum Lotto, köznyelven a vízumlottó, ami általában minden év október első hetében indul, és 30 nap áll rendelkezésre, hogy az illető jelentkezzen rá. Érdemes ezzel a lehetőséggel élni, hiszen teljesen ingyenes és online történik rá a jelentkezés. Nekem is személyes több olyan amerikai ismerősöm van, aki a vízumlottó keretében nyert letelepedést Amerikában. Amit itt kiemelnék az, hogy mindenképpen a hivatalos kormányzati weboldalon adjátok be a jelentkezést rá, hiszen rengeteg a csaló, megtévesztő weboldal. Ezek általában pénzt kérnek érte, egész évben zajlik náluk a jelentkezés, de mint tudjuk, ez nem igaz, hiszen 30 nap áll rendelkezésre. Házastárs esetben dupla esély van, ha az egyik házastársat kihúzzák, akkor viszi automatikusan magával az egész családot, de ez mondjuk az egyedülállónál is igaz, hiszen ha őt kihúzták és időközben megházasodik, akkor ő is viheti magával az újdonsült párját. A fénykép kapcsán ügyeljetek a háttérárnyék kivetülésre, illetve ne blokkolja a szemüveg, fülbe való sapka az arcot, mert ezeket általában diszkvalifikálják, tehát az egyén eleve részt sem vesz a sorsoláson. A másik az, hogy ne adjátok a beadványt az utolsó hétre, napokra, hiszen ilyenkor túlterhelt a szerver, mindenki az utolsó napokra halogatja, nagyon nehéz az átjutás. A sikeres beadást azt jelzi, hogy a végén kaptok egy sorszámot, aminek segítségével jövő év május-júniusa körül ellenőrizhető a sorsolás eredménye. Ha bármilyen jellegű bevándorlási kérdésetek van, kérlek hívjatok, írjatok nekünk e-mailt, mindent megtaláltok a weboldalunkon, minden kérdést komolyan veszünk, részletesen megválaszolunk, még olyanokat is, ami, ahogy mondtam, nem az amerikai bevándorlásra kapcsolatos, nagyon szívesen megosztjuk a több mint 20 éves tapasztalatunkat. Csak könnyedén és lazán, ahogy mondtam, valami Amerika, minden van, keressetek bennünket, köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!